Hiszem, hogy Jézus Isten. Hiszem, hogy Akik Jézus meghalt. itt maradtatok, lelkek ismerőtek, mint az Urat. Biblia tanítása szerint. Hiszem, hogy Jézus feltámadta valahol. Az én megigazulásomig. Én megigazulásomig. Megigazulásomig. Kérlek Jézus, legyél az életem ura, megváltója és gyógyítója. Jézus, kijelentem, hogy te vagy az életem ura, megváltója és gyógyítója. És én meg vagyok váltva. Jézus kérem. Köszönöm az újjászületést. Köszönöm, hogy újjászülettem a életemre. Hogy Jézus megint. Törd meg rád, engedd előtt, jó! Darabás, kotorok, köszönöm a Szent Szellemet, elfogadom a Szent Szellemet, köszönöm, hogy betölt engem a drága Szent Szellem, köszönöm Jézus, hogy megkerestelsz a Szent Szellemben, a Szent Szellem örökké velem, és bennem marad. Jézus nevében. Óra bakátára. És hogyha érzed, hogy valaki szépen gondolod, akkor most is. Óra bakátára. Kotorok, sigarákátára, kotorok, sodoragade, olárhálírig. Ez nem igaz. Imádkozzam már torkomért, majd utána már. Jézus Krisztus nevében, ha nem tudunk a betegségben, a Jézus hatalmas nevében, valószínűleg a toroknak, hogy álljon teljesen helyre, Názárékben Jézus Krisztus hatalmas nevében. Kérjük a teljes gyógyulást, a Jézus nevében hálát adok, hogy az előpászolom meggyógyult, egészséges, de Jézus Krisztus hatalmas nevében, minden betegségről szólunk, most az agyarező testét, a Názárékben Jézus Krisztus nevében. Legyél áldott az atyától, és gyógyult égéstől, teremtőjétől, Ábrám, Izsák és Jákob istenétől, a Názárékben és gyógyítunk. Jöjj rá, hogy gyógyítunk, szabadítunk, meggyógyítunk. Nem kell, mert annál rossz. Félrenyelni. És a